Nagyon-nagyon hálás vagyok, hogy el tudtatok jönni ennyien. Tudom, hogy ez sokatoknak mit jelent. Én is éppen a fiaimmal lennék, valószínűleg most venném fel őket az edzésen, de megkértem az édesanyjukat, hogy ma ő legyen velük. Tüntetés szervezett Budapesten a legfőbb ügyészség elé Magyar Péter fél nappal azután, hogy nyilvánosságra hozta a hangfelvételt, amin a volt felesége Varga Judit, korábbi igazságügyi miniszter arról beszél, hogy Rogán Antalék kihúzatták magukat a Völner Sadlő nyomozati irataiból. És elvileg azt ők hatban átnézték. Át Rogán is. Igen, semmi rossz nincsen, de hát... De erre mondta a Marta, hogy semmi rossz, de kihúzattak dolgokat. Persze, magukat kihúzatták. Nem tudom megítélni, hogy igaz-e, de én feltételezem, hogy igaz. Hát végül is egy volt igazságügyminiszter mondja. Azért ilyet nem mond, csak úgy, otthon sem az ember. Én nem lepődtem meg, mert közigazgatásban töltöttem el 42 évet. Abszolút nem lepődtem meg. A 42 év alatt nekem az utolsó 10 év, 12 év éreztük mi ott a hivatalban, hogy ez így nem jó. Mit szóltál ehhez a hangfelvételhez? Nekem ez kiveri a biztosítékot, vagy én mélyen csalódok ilyenkor a demokráciában. Aha. És azt gondolom, hogy én nem akarok még egy ilyen kb. Kádár-korba élni, ahol ilyen dolgok, hogy az emberek lemennek irattárakba, vagy bemennek irattárakba, vagy átnyúlnak ügyészségeken is, összetépnek különböző papírokat, csak hogy a legfelsőbb vezetés az megúszza. Nem úszhatja meg Balogh Zoltán, nem úszhatja meg Rogán Antal, és nem úszhatja meg a maffia államfeje, Orbán Viktor sem. Bízik abban, hogy az ügyészség ezt megfelelően ki fogja vizsgálni? Hát, ha ezt egyik pillanatban kérdezi, lehet, hogy azt mondom, hogy igen, amikor túl vagyok egy ilyen meghallgatáson, akkor már néha kevésbé, mert nem éreztem azt a mai meghallgatáson sem, nélkül, hogy részletekbe bocsátkoznék, hogy a valódi bűnösöket akarnák elkapni, hanem inkább az én állításaimnak a challenge-elését, meg egresszíroztatását éreztem. De a másik pillanatban meg úgy gondolom, hogy nagyon-nagyon sok tisztességes fiatal ügyész van, és talán nem lehet mindent eltussolni. Az ügyészség azt mondta, hogy ez fizikai képtelenség, hogy belenyúljanak az iratokba kívülről. Tényleg? Annyi fizikai képtelenséget láttunk már. Elméletileg gondolom a levéltárba se lehet lemenni senkinek, nem? Szóval én sajnos már csalódott vagyok ilyen tekintetben, azt gondolom, hogy mindent megmernek tenni. És azt gondolom, hogy ezt szóvá kell tenni, és ide kell Magyar Péter mellé állni. Barátaim, ebben az országban sokan azt mondják, hogy ez nem elég nagy hatású atombomba. Én és neves büntetőjogászok viszont azt mondjuk, hogy a mögöttünk lévő ügyészek nem tehetnek mást, mint egy ilyen hangfelvétel nyilvánosságra kerülése után tanúként meghallgatnak több kormánytagot, először tanúként, és később magát a miniszterelnököt is. És mit szólsz ehhez az egészhez, hogy most van egy ilyen ügy? Most ez hülye, de örülök neki. Pláne úgy, hogy mint volt Fidesz szavazó, ennek én pláne örülök, mert nem véletlenül vagyok már volt Fidesz szavazó. Csalódtam bennük, nem is kicsit. És örülök, hogy belülről, úgymond most már kívülről, de egy belső ember kezdi ezt úgymond kicsit rombolni. Az, hogy itt tartunk már, és hogy van egy ilyen bizonyíték, egy ilyen hangfelvétel, ez ad egy kis okot a reménykedésre, aztán meg kiderül. Ez nem egy jobboldali és nem egy baloldali tüntetés, ez egy nemzet demonstrációja, mert egy nép most azt mondja, elég volt. Lehet, hogy az én sorsomban már ez nem olyan sokat tud változtatni. Nyugdíjas, 66 éves vagyok. Mind a két gyerekem külföldön él. Mondhatom, hogy emiatt a rendszer miatt. 80 éves vagyok, és ameddig lehet, küzdök. Mi kell még ahhoz, hogy világossá váljon, hogy felnyíljon minden magyar ember szeme, hogy ma egy maffia kormányoz Magyarországon? Arra hiába várunk, hogy lesz majd egy olyan hangfelvétel, ahol maga Orbán Viktor miniszterelnök ismeri be, hogy hogyan került körülbelül 3000 milliárd forint közpénz a családjához és azok köreihez. És ami ezen a hangfelvételen elhangzik, azt elhiszed, hogy ezt a Varga Judit ezt mondta, hogy Rogán Antalék kihúzatták magukat az ügyészségi iratokból? Azt elhiszem. Azt nem hiszem el, amit a Varga Judit nyilatkozott a Facebook oldalára, tehát föl azt van. És a magyarázatához Varga Juditnak mit szólt? Ugye azt mondta, hogy Magyar Péter fizikailag is és verbálisan is erőszakos volt vele, és ő azt mondta, amit hallani akar. Igen, a kérdés az, hogy kinek higgyünk inkább, a Magyar Péternek vagy a Varga Juditnak, és én a Magyar Péternek jobban hiszek. A Varga Judit Orbán Viktornak a katonája, női katonája. Sokkal jobban tudja, ugye, mint igazságügyminiszter, hogyha családon belüli erőszak van, akkor hol kell a panaszt megtenni, nem?
Tehát ezt ne akarja elhitetni az emberekkel, hogy 18 évig a felesége volt, és akkor most hirtelen nagyon rossz lett, és 3 gyereket szül egy ilyen erőszakos embernek. Hát nem tudom, ki hiszi el. Az a baj, hogy egy ilyen vádakat cáfolni nagyon nehéz. Szóval én nem mernék mondani semmit ezzel kapcsolatban, hogy mi az igazság. Nem tudhatjuk. Minden esetre elég érdekes, hogy pont most jött elő ezzel. Egy kicsit furcsa, hogy maga az időzítés. Nagyon érdekes, hogy ez most jut eszébe, amikor karaktergyilkolják a férjét napi 150 cikkben. Ez érdekes, hogy eddig a igazságügyi miniszterasszonynak nem jutott eszében az elmúlt években akár az abúzus szóvá tenni, csak most, amikor ez egy ütőkártya tud lenni egy állami elnyomó hatalom kezében. Úgyhogy én ezt elnézést, de erős fenntartásokkal fogadom, még akkor is, hogyha a családi erőszak minden formát elutasítom. Én megmondom őszintén, várom a Juditot, de az ő reagálását várom. Reagált rá a Varga Judit? Nem az ő reagálása volt szerintem sem. Hát kié? Hát másoké. A kormány azzal reagált, hogy hát itt kipukkadt a lufi, és nem is történt semmi. Igen, hallottam az M1-et is, a megafonosokat is meghallgattam, hogy mit mondanak, és... Hogy összevágott felvétel, azt mondták. Igen, én meghallgattam a felvételt, és nem éreztem volna, hogy ez összevágott lett volna, és a beszélgetés hangszínéből azt se éreztem, hogy itt kikényszerítenék a válaszokat, de nem vagyok szakértő ebbe, de nem érződött úgy, hogy ezt így direkt kikényszerített, vagy hogy a szájába adott volna szavakat. És azt kérem tőletek, hogy vigyétek hírét a reménynek, annak, hogy lehet egy másfajta Magyarország. És azt kérem tőletek, hogy segítsetek, találkozzunk ugyanitt a Nemzet főterén, akkor valóban a Nemzet főterén már április 6-án, szombaton, 15 órakor, ugyanitt, és követeljük több százezren, hogy a kormány adja vissza a hatalmat a népnek, adja vissza a választási lehetőséget, hogy egy boldog országot építhessünk a gyermekeinknek és az unokáinknak. A haza minden előtt. Köszönöm, hogy eljöttetek! A választra várva, rabok legyünk!